Bűnösnek mondta ki a Gödöllői Bíróság a választási plakátokra 2019-ben egy este alatt 16 helyszínen horogkeresztet rajzoló csapat egyetlen felderített résztvevőjét. Vádlott bűnös a bűnsegédként elkövetett rongálás vétségében, mely a BTK 371 paragrafus 1 bekezdésébe ütközik, és a 2 bekezdés B pont, BA alpont szerint minősül. A bíróság kimondta, nem bizonyított, hogy a vádlott részt vett a Lokálpatrióta klub mind a 16 plakátjának egy estén történő, hasonló kivitelezésű megrongálásában, és a vallomások között más gépjármű is felmerült. A felvételekből arra levonni határozott következtetés büntetőjogi bizonyossággal, hogy a vádlott volt az, aki mind a 16 helyszínen az autójával járt, nem lehetett. Fontos volt még a messenger üzenet, valóban én is kiemelném, akivel baráti viszonyból volt a vádlott, cserélt üzeneteket a cselekményt követően október 8-án. Valóban elhangzik ez, hogy hallod, naom cink van, mi a gáz. Volt apánál, megvan az önkormányzatnak a rendszám. Ez is egy olyan bizonyíték, melyet, hogyha együtt értékelek a vádlottnak a tanúvallomásával, a tanúnyilatkozattal, a felvétellel, tehát ez így valóban egy olyan teljes képet alkot, mely alapján a vádlott felelőssége megállapítható. A bűnösnek ítélt vádlott, aki közszereplést nem vállalt, ellene irányuló politikai támadásról beszélt. A bíróság szerint viszont levonható az a következtetés, hogy nem teljesen véletlenül történt egy estén 16 egyforma üzenetű rongálás. Kétségkívül levonható az a következtetés, hogy itt feltehetőleg a 16 darab plakáttal történt rongálás egymással összefügghet. Hiszen egy éjszaka történik, hasonlóak a feliratok, hasonlóak a használt ábrák, de bár összecseng, azért azt kétségkívül álláspontom szerint nem állapítható meg, hogy csak a vádlott volt az, aki minden plakátnál, és nem zárható ki az, hogy mások is ebben részt vettek a szállításban, és nyilván a nyomozás során sem derült az ki, hogy egyáltalán a rongálásban kik voltak azok, akik részt vehettek. Tehát maradtak fekete foltok ebben a történetben, büntetőjogi bizonyossággal ezzel az egy plakáttal kapcsolatban lehetett megállapítani a felelősséget. A rongálás ügyében hozott döntés nem terjedt ki a tiltott önkényuralmi jelképek szintén törvényellenes használatának kérdésére. Az ítélet nem jogerős.